Tessék! Szakma, önvető és a vége ész. Tűzvész! Fűrész! Művész. Ó, tényleg, köszönöm. Ez mit szó? A fekete nem a feketéhez. Nekem nem jött be, nem tudom. Ráadásul körömlakom is elfogyott. És most elérkeztünk a végére. Ma a Viridánsz. A Pártai Lucia táncegyüttes, a Metal Boys és a Black Cats léptek színpadra. A zsűri és a közönség szavazatai alapján azok, akik megnyerték a fődíjat, a 10 000 Monopoly Dolcsit és a megkerdetelemi államutazást nem más, mint a Black Cats! De van egy jó hírem is! Valamennyien benne vannak a Farsangi műsorba! Viszontlátásra, önök az Adisztán születik benne leszek a Farsangi műsorban című tehetségkutatót lettek, én pedig Angyal Dóra voltam.